Sziasztok! Ebben a videóban egy vloggal érkeztem nektek. Itt vagyunk fönn a hegyen. Ugyanazon a helyszínen, ahol voltunk még múltkor is a második részben a vlogomnak. Na akkor, mint ahogy ígértem, bemegyünk az erdőbe. Gyertek velem! Közben ott egy macska. Az ott, ő itt. Na menjünk tovább. Itt van az hegy. Menjünk bejebb. Közben ő is jön velem, és felmászott a fára. Ugye olyan nagyon okos. Macska egyébként. Na, itt csomó fa van, arra bejebb nem szeretnénk menni, mert azért nem szeretnénk oda menni, mert ott már az erdőnek a nem tudom mi, azt szerintem a közepe vagy az eleje. Menjünk tovább. Itt majd megmukkalhatnak némi gombák. Megint felmászott a fára. Közben én is itt vagyok. Itt vagyunk, úgy hívják a macskánkat egyébként, a Gyéka. Itt vagyunk a fahegyen. Menjünk bejebb. Jaj, ebbe beleakadtam. Itt vigyázni kell a mérges galócák. Azt hiszem. Na, menjünk tovább. Van felfordul fák. Vigyázni kell, itt vannak gombák egyébként. Majd amit szeretnék mondani, hogy a csatornám neve megváltozott. Mostantól az én nevem D0V1D. A borítógépem is más, meg a szobám az olyan piros és kék kombójú lesz. Látod? Látjátok? Ott sétálgat ő. Hát mondjad te, kis cicic. Hova mész? Mindegy, akkor arra bejebb tudunk menni még, de annál tovább nem. Gyertek velem. Közben ő is jön. Na. Annál tovább ennél tovább nem megyünk. Még egy picikét bejebb. Tudjunk belül. És akkor majd itt valahol itt szeretnék megint ott van. Ott. Majd valahol ott szeretnék tőletek elköszönni. Azt hittem már döglött tegerek, de azok nem azok, hanem falevelek. Majd akkor találkozunk újra. Szóval itt vagyunk újra. A Réka ott van. Igen, a macskánkat úgy hívjuk, hogy Réka. Ott, csak fókuszálj. Ott van a Réka. Amit éppen talált. Várjátok! Várjátok, itt vagyok közben én is. Jó, ennyi volt a videó, köszönöm a végignéztétek, sziasztok!